Sziasztok! Harmatné Márti vagyok, és ez itt a Mártus házi konyhája. A mai napon kivételesen nem egy süti recepttel jövök nektek, hanem úgy gondoltam, hogy egy igazi őszi alapanyagot dolgozok fel nektek, mert az ismerőseim körében nagyon sok embertől hallom, hogy nehézséget okoz a feldolgozása, ezért nem is készítik el, pedig nagyon-nagyon egészséges zöldségről van szó, ez pedig ugye a sütőtök. Sütőtöknek szezonja van. Én is beszerzek általában 2 naponta egyet, mert ilyenkor minél több dolgot szeretek belőle készíteni. Igazából úgy a legfinomabb a sütőtök, hogyha megsütjük. Most ezt szeretném nektek bemutatni, hogy én hogy készítem elő a sütőtököt, mielőtt felhasználom sütibe vagy ételbe, bármibe, akár bébinek adva. Igazából ugye a babáknak is az első zöldségek között a sütőtök szerepel, mert semleges az íze, viszont édeskés, nem allergizál, nyugodtan lehet nekik adni. Bemutatom akkor most nektek, hogy én hogy készítem el a sütőtököt, mire figyeljetek oda, és hogy lesz nagyon finom. Nézzük! Tehát akkor, mint látjátok, én is beszereztem egy sütőtököt, ez most egy kisebb sütőtök, amit én vettem, mert nem szeretném, hogy megromoljon gyorsan, ezért kevesebbet sütök meg belőle, de az első és legfontosabb lépés az, hogy kapcsoljátok be a sütőtöket 200 fokra, hogy melegedjen elő. Hogyha légköveréses sütőtök van, akkor 180 fokra állítsátok. Én úgy szoktam, hogy inkább 220 fokra állítsátok, ha gázsütőtök van. Vegyetek elő egy ilyen tepsit, sütőpapírt, szilikonos sütőpapírt használjatok, és ezt vágjuk bele a tepsibe. Ezt elrakhatjátok, és akkor ez körülbelül ebbe illeszkedik is. Jó, ezt félre is rakhatjátok. És akkor kezdjük a sütőtök feldolgozását. Első és legfontosabb lépés, jól mossátok meg a sütőtököt. Jó. Ha jól megmostátok, akkor konyharuhával vagy papírtörlővel jó szárazra töröljétek át, mert nem jó, hogyha nedves marad a sütőtök. Legyen jó száraz. Oké, szerintem ez eléggé száraz. És akkor most következzen a felvágása a sütőtöknek. Ehhez vegyetek elő egy viszonylag nagyobb kést, ami éles. Sok ember ilyenkor áll meg, és azt mondja, hogy nem, köszönöm, én ebből nem kérek, mert én ezt nem tudom, hogy vágjam fel. Nem egy bonyolultság. Először is vágjuk le a 2 végét, óvatosan. Így. Látjátok, milyen szép sárga belülről? Jó. Ehhez előveszek egy tányért, amibe belerakom amiket levágtam, végeket, egy ilyen kis edényt. Ezt majd kidobjuk a kukába. Következő lépésként
soha ne hosszába kezdjétek el vágni, nem. Keresztbe vágjuk. Én ezt még félbe el szoktam vágni. Szükségetek lesz az erőtökre. Egy. Hú, de gyönyörű szép sárga a belseje. Ez nagyon szép tök. Ezt félre tehetjük. Kezdjük ezzel. Azt mondja, hogy először is vágjuk félbe. És akkor úgy igazán a jó, hogyha olyan 6-8 centis csíkokra vágjátok, vagy félkockákra. Hosszába is vághatjátok. A lényeg, hogy ne legyenek nagyon-nagyon vastagok a szeletek, de körülbelül egyformák legyenek. Én ezt úgy szoktam, hogy vagy így félbevágod, attól függ mekkora, vagy akár 3-ba is vághatjátok. Én most ezt 3-ba fogom vágni. Sőt, lehet, hogy 4-be. És akkor még ezt egybe. Így. Látjátok, körülbelül ilyen vastagok legyenek. Ezeket szépen bele is rakosgathatjuk a sütőpapíros tepsinkbe. Ne legyen nagyon zsúfolt, viszont törekedjünk azért arra, hogy beleférjen az egész tök. Akkor ezt most elvágom először félbe, és majd megint félbe. Így. Ez is mehet a tepsibe. Jöhet a következő fele. Ebben lesznek ugye a magok. Ezt először félbe vágjuk. Így. Előveszünk egy kanalat, és szépen a kis edényünkben kikanalazzuk a magokat, mert azok nem fognak kelleni. Hogyha egyébként úgy látjátok a húsán, hogy szálkás, töredezik, na akkor nem jót vettetek. Azt nézzétek meg, hogy kis zömök legyen, kicsi legyen a kocsánya. Ilyen gyönyörű szép sárga legyen a belseje. Hoppá! Vigyázzatok, ki ne ugorjanak kezetekből. Így. Jó is lesz. És akkor ezt is ugyanúgy felvágjuk cikkekre, mint a másik felét. Először félbe, aztán megint félbe. Ezek is mehetnek a tepsibe. Ezt is elvágjuk. Másik felét is. Így. És akkor mindjárt megmutatom nektek a tepsit. Ezt félretehetjük. Na, és akkor itt most elrendezgetjük a tepsiben a sütőtököket.
kinek hogy fér bele. Látjátok, ez egy kisebb sütőtök volt, és így is tele van a tepsink. És akkor ez most így, ilyen formában, mivel mi most ezt további felhasználásra sütjük, tehát nem így megevésre, mert ha valaki így szeretné, hogy sütőtököt egyen, akkor még itt meglocsolhatja mézzel, fűszerrel, amivel szeretné. Én most csak szimplán szeretném megsütni, ezért nem szórok rá semmit. Így mehet be a sütőbe. Nekem most 220 fokra felmelegedett a sütőm. Így fogom berakni. Na most, ha gázsütőtök van, akkor én azt mondom, hogy olyan 80-90 perc azért kell neki, elég sok idő, mire megsül. Próbáljátok ki úgy, hogy 220 fokon fél óra, aztán 200 fokon fél óra, és aztán leveszitek egy olyan 160-170 fokra, és még úgy egy fél óra. Akkor lesz jó, amikor jól belemegy a villa, majd belecsúszik a villa. Hogyha légkeveréses sütőtök van, akkor pedig mondom, egy 180 fokra állítsátok be, és akkor egy 60 perc alatt ez szépen meg fog sülni. Most akkor ezek szépen mennek be a sütőbe, és meglátjuk, hogy milyen lesz, amikor kész lesz. Lejárt a sütési idő, nézzétek, csak ilyen lett a sütőtökön. Megnézzük villával milyen. Ó, gyönyörűen belemegy a sütőtökbe a villa. Nekem körülbelül 80 percig sült. Ebből itt hagyjátok egy picit hűlni, és ki tudjátok kaparni majd a héjából. Összepürésítétek, berakjátok a hűtőbe, és később fel tudjátok használni. Sziasztok, visszatértem, letelt a 80-90 perc, megsült a sütőtökön, nyugodtan turmixoljátok le, rakjátok be egy dobozba, mehet a hűtőbe, későbbi felhasználásra én is fel fogom használni, hozni fogom nektek azt a receptet is, de iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, hogyha tetszett ez a videó, és látni fogjátok akkor a legközelebbi videóimat is. Keressétek a blogomat Mártus házi konyhája néven, illetve Facebookon is megtaláljátok az oldalamat ugyanezen a néven. Csatlakozzatok és nézegessétek a receptjeimet, várom a kommenteket és a visszajelzéseket. Nagyon szépen köszönöm, hogy egyre többen csatlakoztok, várlak benneteket legközelebb is. Sziasztok!